Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. És ma mi van? Sunday. És mi van holnap? Monday. Az hogy van, hogy holnap? Tomorrow. És hogy van az ABC? ABCD. Tovább? Énekeld el. A, B, Great. Thank you. Te is elmondanád az ABC-t? A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z. Perfect!